Sziasztok, én Timár vagyok, és itt van velem P. Na, még videót akarom bemutatni. Hát kezdjük is. Na, Patrik, jössz? Aha. Ez a mi kis városunk. Falunk, vagy hogy mondjam. Nagyjából mi építettük. Na akkor. Meg kéne keresnünk az elveszett nyulat. Patrik? Jó van, de azon erre keressük, ez a kérdés. Akkor keressünk meg ebbe a házba először, azaz nézzünk itt szét. Lehet, hogy itt van, nem tudtam. Futok! Itt vannak a falusiak. Meg a levágott fejek. Ja. Mit árulsz, falusi? Mit árulsz? Menjek fel. Ott egy nedőrportál. Tudom, azért mondtam, hogy gyere, menjünk el ide, nézzük meg. Mennyibe? Várj, ne! Nézzünk szét először a resztongyárba, utána majd nézzük. Au. Jaj! De szerencsém, hogy nem halunk meg. Hogy ledbe van hozzállva. És ez biztos. Hát, lehet. Tök jó. Hol van ennek a bejárata? Őszintén mondd már meg. Nem tudom. Azt a zsákutca. Akkor most merre tovább? Tök mindegy, na menjünk át a portálon. Hát de... Oda nézz. Oda nézz. Hova nézzek? Oda nézzek. Gyere már ide. De szép hely. Hol vagy? Te hol? Én a fán. Ja, ott vagy, látlak. Gyere, oda nézz. Oda menjünk. Majd ha minden összejön, vagy lesz egy olyan videó is, hogy kilogrammányt felkutatjuk. De ez még nem biztos. Majd talán akkor, ha összegyűlik 200 like. Hát, lehet. De amúgy, ha nem is gyűrik, akkor is megcsináljuk. Hát, ja. De Nincs jó lenne, olyan- ha összegyűlne. Hát, ja. Na, akkor nézzünk itt szét. Táblák. Lakapti szar. Nézd fel a színes minta telket. Nézzek fel. Hát én nincsen. Vagy nézzek le. Na mindegy, ne állj már belém. Olvasásban egyes. Nincs felszínek. Nem. Mi vannak itt? Ha megvedd A színes kereszt jelzi a jobb méretét. a potival fordul és eszik telket. Úristen, de szar. Hát én nem... De ide hogy jutunk fel? Könnyen. Na, akkor itt kéne felmászni. Hol láttál te létrát? Ott, de kiderült, hogy ez meg. Úristen. Hát, Nem mutatunk fel, csak kreatívba, és nem váltok át. Úgy, de szép ez a kis falu, amit építettünk. És ez már város. hát, szerintem akkor itt a hajón nincs. Megnézem a vízbe. Hát ebben biztos nincs. Nem lesz a elveszett kis csirke. Menjünk át a nedőrportálon. Jó, nézzük meg. Várj, ráugrok a tetőre! Azt mégse. Lába. Lába. Nehogy belemenj. De mi van a végén? Hé, menj már innen. Hát- Ciki 40. Az volt neve, hogy Ciki 40. Meghívtam néhány játékost. Nem baj, az. Ha abba beleugrottam volna, meg is haltam volna. Azt akartam volna, hogy beleugrok, azt ide a Hányan vízbe. vagyunk fent ezen a napon? Egy Ha, millióan. nem, Pacsi, maradjál. Hát sok embert meghívtam, de nem biztos, hogy mindenki fent van. Eléggé sokan vagyunk. Hát, ja. Várj. Tényleg sokan. Hát, Az én
Oké. Szia, az első, hát